fiatalabb generációt, önök fogják felnevelni a következő generációt. Ha lábfejtornázni, nem csak, hogy kevesebb raszta lesz a fenekeden, mert így könnyű megérezni, mert kockásítja a hasat, a lábfejtorna. Azzal a gondolattal kezdeném, hogy a terhesség nem betegség. Az ízületek stabilizálása azért nagyon fontos szülés után, mert azok a hormonok azért nem tűnnek el egyik napról a másikra. A Kanda tréningen kívül a másik kedvenc témám az a rektusdiasztázis. Ajánlott edzésforma, hogy az előbb említettem a nem ajánlottakat, a séta, kocogás, kerékpár és az aerobik intenzitású edzések. Egy picit erősítsenek benneteket abban, hogy meg tudjátok szülni a saját gyermekeiteket, és ti vagytok a legjobbak és a legalkalmasabbak arra, hogy aztán őt tápláljátok, neveljétek, gondozzátok, és hogy ti lesztek a legjobb szülei őnekik.